Augusztus utolsó hétvégéjén rendezték meg Szekszárdon az U14 és U16-os korosztály sportolói számára az atlétikai területi válogató harmadik fordulóját. Ebbe a centrum régióba tartozik Baranya, Bács-Kiskun, Tolna, Nógrád megye és az összes fővárosi egyesület. Budapesti Postás Egyesületből jöttünk, és 9 gyerekkel versenyzünk, 300, 600, 1500 akadályon. Hát most még várnunk el egy kicsit a melegítéssel, még egyelőre pihennek, ráhangolódnak. Nagyon remélem, hogy lesznek dobogós eredmények. 300-on, 1500 akadályon, 800-on várunk, akár első helyeket is. A pécsi PVSK fiatal sportolói is részt vettek a területi válogató versenyen. Mi a Pécsre jöttünk a PVSK-val, és heten jöttünk. Több számba is megméretetjük magunkat. Az egyik edzéstársam most futott 80 métert, én 300 métert fogok futni, fognak magasat ugrani, illetve ötöst ugrani. Körülbelül 25 klub sportolói jöttek el, és méretették meg magukat a régiós versenyen. Ez ugye a harmadik és utolsó forduló. Volt ugye már egy forduló májusban és júniusban. Az egyik ugye Kecskeméten, a másik Budapesten. És ez az utolsó lehetőség, hogy kvalifikálják magukat a gyerekek a 2 hét múlva Győrben rendezendő U16-os országos bajnokságra. Az U14-eseknek az idejében ez a végállomás. A szekszárdiaknak sokan állnak úgy a ranglistán, mert a legjobb 24 versenyző mehet majd az országosra a 3 régió összesítése alapján. Hál' Istennek azért sok-sok versenyszámba, sok szekszárdi versenyző eséllyel pályázik erre, és reméljük, hogy ezt ma meg is erősítik.